egy ilyen húsángot a jegy mellé. Aztán viselkedni. You understand me? Because now you are parking the car. Sziasztok! Tegnap ott hagytuk abba, hogy szállást kerestünk a vacsora után, mert még nem volt lefoglalva ugye előre semmink, és elindultunk északról dél felé, egészen Bangkokig szeretnénk ugye eljutni. Útközben választottunk egy köztes megállót, egy ilyen nagyon jó kis családias légkörű butik-hotelt, kaptunk is egy kis ajándékot, és annak ellenére, hogy nem volt reggelink, reggelit is kaptunk még a szobához, és a recepciós hölgy nagyon kedves volt, állandóan mosolygott, mikor meglátott minket, meg a takarító nők is nagyon kedvesek voltak, úgyhogy ajánlom nektek, hogyha egy olcsó és barátságos kis hotelt kerestek, akkor ajánlom nektek, hogy szálljatok itt meg nyugodtan, mert nem fogjátok megbánni, és nem fogtok csalódni benne. Most tovább indulunk ugye Bangkok irányába, de előtte még egy pár érdekességet útba ejtünk, többek között egy majom templomot. Úgyhogy gyertek! Srácok, amikor elindultunk, elég kellemes volt az idő, viszont esett az eső, és ahogy jöttünk egyre inkább dél fele, így sunyin elállt az eső, sunyin felment megint 30 fokra, 20 fokról a hőmérséklet. Nem mondom, hogy egy igazi felüdülés volt az a kellemes 20-22 fok, ami volt. Nyilván eső nélkül még kellemesebb lett volna. Aztán most megálltunk itt az út szélén, elmentünk WC-re, elmentünk tankolni, és itt is van egy ilyen Amazon Café, nézzétek meg, hogy milyen helyes az a két papagáj ott a bejáratnál. Ugye hát nyilván tudjátok már, ezt többször említettük, hogy a madarakat, meg a papagájokat is nagyon szeretjük, nem csak a kutyákat, meg a macskákat, meg egyéb állatokat. Igazából minden állatot szeretünk, és ez is milyen jó itt. Meg van itt egy hatalmas nagy kaspó, és arra lettem figyelmes, hogy abban is ilyen kis mini halak vannak. Ez is milyen tök jó már. És nyilván senki nem cseréli a vizet, meg algás, meg minden, de szépen el vannak benne azok a kis halacskák. És ez is tök király. Amúgy az azért hozzátartozik még az igazsághoz, hogy úgy érezzük, hogy most adta fel végleg az objektívünk a harcot, tehát most már 16-on se fókuszál be sajnos, úgyhogy úgy néz ki, hogy az elkövetkezendő 2-3-4 napot, amit még itt töltünk Tájföldön, hiszen az utunk végéhez érkezünk lassan, azt most már csak és kizárólag akciókamerával fogjuk tudni felvenni. Reméljük, hogy azért annyira a képi világnak a minőségére nem fog ez menni. Aztán meglátjuk majd, próbálkozunk még nyilván. Ugye a Merci elmondta, hogy miért nem akartunk aztán végül itt új objektívet venni, mert egyrészt a garanciát se tudjuk majd otthon érvényesíteni, másrészt meg annyival nem olcsóbb még akkor se, hogyha a tax-free-t visszaigényeljük, mert gondolkodunk több verzióban is, de majd erről később úgy is fogunk nektek mesélni. Ha az elején ment volna az utazásunknak tönkre, a legelején az objektív, nyilván akkor lehet, hogy sokkal inkább úgy mérlegelünk, hogy akkor veszünk egy objektívet, és akkor hadd szóljon, de így, hogy a fele vége környékén ment tönkre részben, illetve most az utolsó pár nap egyikén végleg úgy néz ki, hogy tényleg már abszolút nem fókuszál egyáltalán. Így nyilván az ember azért megpróbálja úgy intézni, hogy mivel van B-verziónk, C-verziónk, ugye a C-verzió az a telefon, de az akciókamerának nyilván azért még a telefonnál mindig kellemesebbek a képei, és jobb a képi világ, és meg tudjuk oldani ugye a mikrofont, úgyhogy legalább ennyi örömünk van ebben az egész kellemetlen szituációban. Megérkeztünk a Prang Samyothoz, ami a majmok temploma, de miért is hívják ezt a templomromot a majmok templomának? Gyertek és fedezzük fel együtt. Belépő 50-be kerül, 50 bahtba. Ha tájok vagytok, akkor csak 10-be, hogy megharaptassátok magatokat a majmokkal. Elég nagy káosz van itt a városban, mindenki jön, megy, amerre lát. Ez egy kicsit szegényebb városnak tűnik amúgy. Voltunk már ilyen helyen, de ott
nem igazán volt nevezetesség. Itt viszont van. Ott fönt is van egy majom, a szemben lévő épületen. Látod? Vannak ott lent is többen. Kisfején. Ja, igen. És tényleg. itt mindent zárnak ajtóval, vagy az emberek kint állnak, mert ez itt a majmok birodalma ezek szerint. Egy ilyen húsángot a jegy mellé, hogy szépen a majmokat meg tudjuk regulázni, hogyha kell. Én is viszek egyet a biztonság kedvéért. Amúgy az elején egy kicsit jobban tartottunk a majmoktól, ugye mondtuk is nektek, most már azért kicsit bátrabbak vagyunk, így azért, na hát bele kell szokni a dolgokba. Igen, szerintem menjünk is kezdésnek be a templomba, egy ilyen rácsos kapun lehet bemenni. Ugye a rács a majmok miatt van valószínűleg, úgyhogy menjünk és nézzünk be, hogy mi van ott. Nem a szokványos táj, illetve buddhista templomokra hajaz, hanem ez egy khmer stílusú templom a 13. századból, ami az Angkor királyság idején épült. Majom mami, kis cickóival, itt meg a kis majombabák. Aztán viselkedni, kíváncsi. Azt a mindenit, te kíváncsi. Húzza. Jaj, az anyját! Na, milyen boldog most. Majmok urálják ezt az egész templomot, illetve ezt az egész környéket, ezért is hívják a majmok templomának. Aztán az idők során az angkori birodalom ugye átváltott a táj királyságokká, és aztán buddhista szentéllyé alakították ezt át. Na, menjünk ki, és mesélek egy picit nektek a makákokról. Most kijöttünk, hogy ne csak a rácson keresztül lássuk a makákokat, hanem így szemtől szembe. Szóval az a lényeg, hogy a helyiek nagyon tisztelik ezeket a makákokat, azért is vannak itt, és azért ragadtak itt a városközpontba, és a helyiek, illetve a turisták is sűrűn etetik őket, megszokták az embereknek a jelenlétét, és ezért is vannak itt, az embereket nem bántják, az emberek se bántják őket, szépen el vannak, ugye a buddhista vallás is úgy is azt tanítja, hogy szépen legyetek el egymás mellett, ezért is van ennyi kóborcica, illetve kóborkutya. Felfigyeltek rád valamiért. Azért na ilyenkor, amikor látod, hogy igen, nyilván, mert most már mi is látjuk, hogy óvatosan kell, mert amikor így már vicsorog, akkor ott már baj van, akkor inkább lassú mozdulatokkal hátra kell menni. Itt most megtámadták a szarosságű páviánt. Nézzétek meg, milyen igen, mert rögtön. az egyik az leadta a jelet a másiknak, ilyen fura hangot adott ki, hogy valami, és az összes megmozdult, az összes felpattant, és akkor hirtelen elkezdtek támadni. Szerencsére nem minket, hanem a többi kis makákot. Számunkra eddig nagyon-nagyon ismeretlen volt az, hogy így a szabadon élnek a majmok, mindig állatkertbe láttuk őket, és azért is szerettünk volna mondjuk Gibraltárra menni, mikor ott voltunk, de nem sikerült megnézni a majmokat, és akkor, mikor idejöttünk Thaiföldre, olyan idegen volt az egész, ahogy mondtam, hogy tartottunk tőlük, nem akartunk magunknak problémát, aztán, ahogy teltek a napok, már egyre jobban megszoktuk, és igazából már megértjük, hogy miért adnak nekik enni. Nyilván veszettek is lehetnek, meg fertőzéseket is hordozhatnak. Ilyen hatalmas nagy fogaik vannak, metszőfogaik, szóval, hogyha nem figyelsz oda, akkor akár ha megtámad, akkor abból komoly baj is lehet. Nyilván ezért ajánlották nekünk a húsángot, hogy el lehessen őket ijeszteni. És tartanak is egyébként tőle. Minden egyes ajtóba, tehát itt is, abba az ajtóba is, meg ott is hűsölnek a majmok, és rengetegen vannak, tehát több száz darab majom veszi körül ezt a templomot, és aranyosak. Nekem nagyon tetszenek ezek a majmok, jó pofák.
Nézzétek meg, hogy milyen szakértelemmel így tisztogatja a másikat. Közben meg jön a kismajom. Nehogy ráugorj, te kis maki-maki. Nem, nem. Nehogy ide ugorj. Látom, hogy kiszemeltél. Jaj, hoppá! Mit evett ez a kis majom? Lemegy érte, nézzétek, kiesett a szájából, és már megy is le érte. Ott van, megvan. Tetszik neki. Valami fém, golyószerű valamit rákcsal. Olyan, mint egy fegyver, lövedék. Aha. De igazából ő mindennel játszik, most követ talált, mint egy kis gyerek, mint egy kis baba a homokozóba. Na? Annyira kíváncsi, mindig oda jön ez a kis majom, ahol a kamera van. Ott meg hajcsi van. Visszaadjuk a botot, és akkor megyünk tovább Bangkok irányába. Ide leteszem a botokat. Kapkunka! Amúgy ez nagyon jó volt szerintem ez a majmos templom. Szerintem sokkal jobb, mint hogyha kikötsz ott, ugye Krabiról elindulsz a szigetekre, és kikötsz ott a Majmok szigetén. És sokkal több majom van. Meg kevesebb turista amúgy. Szerintem jó volt. Na, menjünk akkor át. Gyertek! Határozottan megállítjuk az autót, kopkunká, és ennyi. Ez elég jó pofa ez a majom. Nekem ez a csókos száj tetszik. Nézzük meg egy tájvonatot. Itt most fog elindulni majd, itt megy keresztül elvileg. Van egy csomó graffiti itt az állomáshoz közel, ugye mögöttem van a vasútállomás, és nyilván a városban nem csak ez az egyetlen egy romos épület van, hanem városcentrum szerte van egy csomó régi templom, és a vonat úgy látom, hogy most már lassan el is fog indulni, ezt megvárjuk még, és aztán utána indulunk tovább. Hát az élet teljesen itt a városközpontban, Lopburiban, mert jön a vonat, és utána, ahogy elment, minden megy tovább. Nézzétek meg, hogy milyen állapotban van ez a vonat. Nagyon kedves emberek vannak, érdekesség még, hogy rengeteg harmadosztályú kocsi közlekedik itt. Első osztályú kocsit, illetve másodosztályú kocsit én nem is láttam, csak harmadosztályút. Otthon meg ilyen nincs. És milyen kedvesek voltak az emberek, látták, hogy kamerázok, és a legtöbben integettek, örülnek ők mindig, hogyha így veszed őket, meg érdeklődsz. Így is lehet utazni, meg van pakolva az a kis kamion, műanyagszékekkel, rajta van vagy 15 ember, aztán itt viszik ezzel a robogókat. Megérkeztünk Thaiföldnek a legnagyobb Buddha szobrához, 92 méteres a magassága, és Buddhát a megvilágosodás pillanatában ábrázolja. Lehet látni, hogy egyik kezével éppen érinti a földet, és ez azt jelenti, hogy már
legyőzte a démonjait. Szerintem érdemes ide ellátogatni, hogyha mondjuk északról jöttök délre, Bangkok irányába. Ez egy köztes megállónak tökéletes, és akkor ti is megnézhetitek Tájföldnek a legnagyobb Buddha szobrát. Amúgy meg lehet látni a szobron, illetve a templomnak az épületén, hogy azért az időjárás kikezdte, ugye a folyamatos napsütés, az eső, a szél, meg ezek a dolgok. Levették az aranyfestéket, például a Buddhának a fején lehet főleg látni, illetve ennél a váll részénél. A templomnál úgy látom, hogy már a jobb oldalon azt a sárkányt, azt már elkezdték újra színezni. A parkolás az ingyen van, viszont hogyha beszeretnétek menni a templomba, meg a templomkertet megnézni, akkor 50 baht kell fizetni. Most Ayutthájába megyünk, a második Táj királyságba. Can you make it make sense? How a heart can burn with joy, then suddenly feel cold. Still I trust. Savadika! Hogy örül neki? Ilyeneket szoktunk csinálni, mikor így állunk, látunk valami kisgyerekest, és akkor hoztunk egy pár nyalókát, ugye úgy, mint tegnap az étteremben is, és akkor így kiszoktuk adni, és úgy örülnek neki, láthattátok, hogy... És nekünk is olyan jó érzés, hogy örömet okozunk egy ilyen kis aprósággal. Úgy döntöttünk, hogy megállunk itt az autópálya mellett Bangkok fele egy ilyen szoborárusnál, ugye, mert mutattuk már nektek többször, hogy a táj emberek hálájuk jeléül szoktak a buddhista templomoknál, illetve ezeknél a megemlékező helyeknél ilyen szobrokat hagyni, és nagyon kíváncsiak vagyunk, hogy mondjuk egy elefánt, vagy egy kakas, hogy mennyibe kerülnek. És meg akarjuk nézni így közelebbről, hogy néznek ki ezek a szobrok, és ezt akarjuk nektek is megmutatni. Vannak itt természetesen nagyobb szobrok, mint például ez itt, vagy van itt sasmadár, papagáj, és vannak kisebb szobrok itt hátul. Na most ezekre a kisebb szobrokra így rá van írva az ára is, hogy ez például 19 000 bahtba kerül. Aztán a Tomi már itt valamit talált valószínűleg. Na ez például 7500 baht. Még az is lehet, hogy valami vízvezetéket is bele tudsz ide vezetni, és akkor itt köpköd a kobra. Szóval az a lényeg, hogy itt van egy csomó minden. Van kaspók, a kertbe, szobrok, illetve ajándékba, ugye a templomokhoz, hálájuk jeléül, és akkor ott hátul pedig van ilyen sokfejű kobra. Ezek 3500-ba kerülnek például. Aztán nézzük meg ezt a nagy királykobrát. Ez olyan hatalmas, és még félelmetes is. Rájöttem, hogy Úristen! Sárkányt akartam mondani, ugye ez a sárkány, és akkor itt van a kobra. Ez sajnos félelmetes. az ára nincsen ráírva erre a királykobrára, de ez is nagyon félelmetes. Itt a hátsó királykobrákon egyébként rajta van az ár, ha már azon nem volt. Ezek 1900 bahtba kerülnek, ezek a kicsik, hát kizárásos alapon az mondjuk olyan 3000, csak mondtam valamit. És akkor vannak ott elefántok, aztán van itt királynős. Jó, hogy ezt is megnéztük, hogy mennyibe kerülnek körülbelül, és milyen érdekes ez a hagyomány is, ugye, hogy a hívők megveszik ezeket a szobrokat, és akkor elviszik, akár a saját kertjükbe, ugye le tudják tenni, vagy láttunk már ilyet a szentélyeknél is, hogy oda vittek több kakast, vagy lovat például, de igazából ezeknek megtudtuk nagyjából az árát, viszont ezeknek a nagyoknak nem. Ezek hatalmasak, majdnem, hogy akkora, sőt ez a ló akkora, mint egy igazi ló. És ez az elefánt, meg akkora, mint egy igazi ázsiai elefánt. Szerinted mennyibe kerül? 50 000.
a fene tudja. Közben sikerült megtudni, és ez a nagy elefánt, ami szavadikát mond, az 90 000 bahtba kerül. Na, sikerült leparkolnunk közvetlenül a Wat Mahatmat mellett, itt a főúton. Hát rengeteg a turista, és nagyon sok kofa is kitelepült itt a környező kis utcákba. És még itt vagyunk mi is, mint turisták, hogy Igen. gyarapítsuk a létszámot. És ti is itt vagytok velünk. Nagyon sokan vagyunk. Szóval ez itt Ayutthaya, ami a 14.-18. században a második legnagyobb táj királyság volt. És amit még tudnotok kell erről az Ayutthaya királyságról, hogy az épületek itt már keverednek, ugye a khmer stílus és a táj stílus. Erre tanúbizonyság a mögöttem található Wat Mahathat templom és a körülötte megtalálható stupa romok, és ez a királyság, ez jóval nagyobb királyság volt egyébként, mint a Sukhothai, és 1767-ben a burmaiak támadták, illetve rombolták le ezt a királyságot, ami amúgy egy hatalmas nagy, nemzetközi, gazdag, kereskedelmi központ volt. És ugye a templomban letört Buddhának a feje, amit a fa később körbeölelt, így a gyökereivel, és az itt a fő látványosság, amit meg lehet nézni. Belépőt kell, hogyha beszeretnétek menni ide a belső romokhoz fizetni, 50 baht per fő. Szóval az a lényeg, hogy majd mutatunk nektek még erről a Ayutthayai királyságról, illetve erről a központról még nektek felvételeket, és akkor ti is láthatjátok, hogy milyen hatalmas volt és milyen gyönyörű, viszont mi pedig robogunk tovább. Ami nekünk itt nagyon nem tetszik, hogy itt már sokkal több ember van, és ez érdekes, mert ugye nem ez volt az első királyság, hanem ez volt a második. És amikor bejöttünk, akkor rögtön, amiről az elefántos videónkban beszéltünk, azzal szembesültünk, hogy ott volt körülbelül 20-30 darab elefánt egy ilyen sátor alatt, és akkor fürdették őket, az előlévők pedig éppen ettek, és voltak olyanok, akik a turistákat vitték a hátukon, de ugye itt az autók között. És gondoljátok el, hogy ezeket az elefántokat ugye betanítják, erőszakosan betanítják, ütik őket, láncra verve vannak tartva. Azzal, hogy te mondjuk egy ilyet kipróbálsz, azzal támogatod őket. Hogyha nem lenne senki, aki így elefánton menne az autók között, akkor nem lenne miért fenntartani ezt a turista attrakciót, úgymond. Úgyhogy ez eléggé szomorú dolog szerintem, hogy így kihasználják ezeket az állatokat. És ezért kell pontosan az etikus elefántparkokat meglátogatni. Szerinted ezek az emberek, akik ide jönnek az elefánt hátán úgymond lovagolni, ők belegondolnak abba, hogy ez az állat mit érez, vagy szarnak rá? Szerintem szarnak rá. Nekik csak és saját maguknál fontosabb, tehát nekik önmaguknál fontosabb nincsen, ők élvezni akarják azt, hogy ők bármit megtehetnek, és senkit és semmit nem érdekel, hogy mondjuk az állatnak jó-e. Do you remember that night, you and me in the dark? The rain was pouring outside. Days turned into months, but I felt your hand. I knew I would be alright, without a clue of what's coming next. Itt vagyunk most jelenleg annál a stúpánál, ami az összes többi stúpa közül itt Ayutthaya királyságban kiemelkedik, mégpedig azzal, hogy eredetileg fehér színű volt és teljesen dísztelen. Ezt eredetileg 1569-ben a burmaiak építették, amikor elfoglalták Ayutthaya királyságát, és ez a stúpa arra hivatott annak idején, hogy a burmai király itt szerette volna megünnepelni a győzelmét. És azért is különleges, mert ezen a stúpán fel lehet teljesen oda egészen az arany Buddháig mászni, és gyönyörű szép kilátást tárol elénk itt az egész királyságra. Van itt mellettünk egy tó is, hogyha oda felmegyünk, akkor valószínűleg azt is fogjuk látni. Ez pedig itt a kilátás innen fentről, ugye a stúpának a tetejéről, és innen be lehet látni az egész királyságot, ugye ezen a nagy területen terül el. Előbb pedig megmutatom, hogy hol voltunk. Előbb ott voltunk
hátul onnan jöttünk. Tehát ez a hatalmas terület, ez a királysághoz tartozott. És hogyha arra néztek, még ott is található templomrom, ott egész hátul. És itt hátul pedig, és itt ezen a részen pedig, illetve a stúpa másik felén is rizsföldek vannak. Vannak itt csatornák, ahol gyönyörű szép tavirózsák, tavililiomok vannak, és ott a zöld fák mögött pedig, talán valamennyire látszik, ott pedig egy hatalmas nagy tó van. Ők itt laknak, ezek az emberek bent, itt ezekben a bungallókban. Hát nem a leggazdagabb egyedek. És most itt jön mögöttünk egy anyuka, előbb fölfújatták itt a kerekelyét a motornak. Mindjárt megpróbálunk adni akkor a kisgyereknek megint egy nyalókát. Emeletes plázába vagyunk, hogy vegyünk ND filtert az akciókamerára, mivel bérelni nem tudunk. Mármint nem ND szűrőt nem tudunk bérelni, hanem objektívet szerettünk volna, de csak táj igazolvánnyal lehet. Tehát, hogyha lenne itt egy táj barátunk, vagy akárki, akkor tudnánk, amúgy meg nem tudunk, úgyhogy veszünk rá szűrőt, hogy ezzel is egy kicsit javítsuk a kép minőséget. Tiszta Japán. Olyan parkoló van itt a szállodában, mint Japánban. Maybe we need our car in 1 hour later. That's why I ask your colleague. Don't worry. Okay, let me see. Do you have the translator? Szóval be kell szkennelni a kártyát, amit majd ad nekünk, és akkor visszakapjuk a kocsit. De kiszedjük most az utcainkat. You understand me? Because now you are parking the car and we have to take all of the luggage from here to the other side of the building. Don't worry anymore. Ugyanaz a szisztéma, mint Japánban. Kulcs nálunk van, és akkor majd visszakapjuk, hogyha szükségünk van rá. Csak egy kicsit ez számomra olyan érthetetlen, hogy miért nem szedhettük ki a csomagunkat gyorsan a főbejáratnál, és miért kellett nekünk most idejönni, és innen az épület túloldalára elvinni a csomagjainkat. Pedig kérdeztük a másik oldalon, hogy akkor hogy legyen. És akkor az a lényeg, hogy most a kerekeken keresztül felemelik az autót, és akkor ez a sinen guruló valami kocsi elviszi a kocsinkat. Itt a szálloda előtt, itt akartunk megállni 5 percre, azt mondták nem lehet, lementünk, és akkor csodálkoznak, hogy mi a csomagokkal vagyunk, és nincs még szobánk. Amúgy egy 4 vagy 5 csillagos szállodáról beszélünk. 28. emeleten vagyunk amúgy, srácok. Kíváncsi vagyok. Azt mondták, hogy nagyon jó kilátásunk lesz a szobából, úgyhogy mindjárt kiderül. És azért adták ezt a szobát nekünk, mert hát rossz volt a kezdés, ugye nyilván, hogy ők is valahogy kompenzálni akarták, úgyhogy így upgrade-eltek minket a 28. emeletre. Valahova oda kellene érinteni a kártyát, gondolom ide. Amúgy szinte a tetőn vagyunk, tehát van még fölöttünk 3 szint, abból a legfelső szint a medence, meg a rooftop bar, és szerintem jó kilátásunk lesz.
Duplex, wow! Marha jó. Ez azért elég extra szoba szerintem. Hallod, mosógép is van itt az erkélyen. És itt van a kilátás. Ez azért elég karaj, mi? Oda néz. Ez azért elég durva. Azért ez szerintem elég király kilátás. Bankokba, hallod? Csak el ne nyeljen minket bankok amúgy. Igaz, hogy elszaródott a kameránk, aztán később értünk ide, mert ugye megvettük az ND-szűrőt, de az is egy darabig eltartott. Katasztrófa. Igen. Ott a Metroland. Aztán folytassuk, amikor ide megérkeztünk, akkor Tomi nagyon-nagyon ideges volt, meg olyan furcsa volt az egész helyzet. De most, hogy így idehoztak, ide rittyentettek minket ilyen magasba, hát... Most elszállt minden düh. Annyira szerencsétlen, mivel tényleg egész nap utazol, meg minden, és akkor hát tudjuk, hogy működik egy tetves szálloda, hogy szokták csinálni, és akkor leszivatnak minket azzal, hogy vigyük hátra az autót, majd ők akkor elteszik így automatán a kocsit, meg mit tudom én, közben ezt leszedi olyan cikk. Szóval az a lényeg, hogy tudjuk, hogy működnek ezek a dolgok, és megszivatnak minket, és akkor utána még ők nem értik, hogy mi a helyzet, úgyhogy ez olyan dühítő tud ilyenkor lenni, de minden dühünk elszállt, igazából nem is voltunk úgy mérgesek, de csak most kellemetlen volt a kellemetlen, megérkezés, igen. mert mégiscsak bankokban vagy nem Ja. Karakószörcsögön. alsó röcsögére jöttél. Olyan hülye falu neveket tudunk mondani amúgy. Nézzük meg szerintem, hogy hol alszunk. Gyertek! Ez nagyon jól néz ki. Nagyon-nagyon jól néz ki. Itt vagyok én, ez a szép tollazatú hattyú, te meg ez a összeszottyat szar. Menj már a fenébe! Hát ezt nem hiszem. Menj a francba amúgy, összeszottyat néni. Hogyha tetszett ez a videó, akkor dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel. Nekünk még a mai napnak nincs vége, ugyanis bemegyünk a városba enni, megnézzük a street foodos helyeket, 2 piacot fogunk felkutatni, de azt a következő részben fogjátok látni. Ha kérdésetek van, akkor kommenteljetek. Találkozunk legközelebb. Sziasztok!